Greetings everyone! Üdvözlök mindenkit! A mai nap csillagmitológiáról lesz szó, ahogy a címben is itt leírom, hogy az ősi csillagmitológia. Hát tulajdonképpen mindenféle sémi szavakban, indoeurópai szavakban és mitológiában, de még angol száz szavakban és folklórban is megmutatkozik. Ahogy más videókban is már volt szó azokról a szavakról, amiket ma megemlítünk, illetve más videóban is említettem Gulyás Péter Pálnak ezeket a kis könyvecskéit. Talán a Köldökcsillag címűben, vagy az Ádám csutkában írja azt, hogy amikor különböző képzetek között, tehát ilyen mitológikus ősmondai képzetek között hasonlóságok fedezhetőek fel, az nem azért van, mert az egyik nép átveszi a másiktól, hanem ahogy a hasonlóságok, illetve nem csak a hasonlóságok, hanem az egyik történet, mintha kiegészíteni a másikat, ha ezeket számba vesszük, akkor úgy látszik kiderülni, hogy itt egy mélyebb rétegből, ha nem is egy, hanem több rokon mondának a dirib darabjai lesznek azok, amik fönnmaradnak, és az én feltételezésem egyébként az, hogy a különböző nyelvek, lásd görög, török, mindenféle indoeurópai szemita nyelvcsaládba tartozó nyelvek szavai is egyrészről a klerikalizmus, tehát a papságoknak a nyelvezetén keresztül jön létre, tehát a szókincsük ezeknek a nyelveknek, másrészt pedig ezeknek a mondáknak az alapértelmét tekintve kohéziós egységében még mondható, hogy épp mondáknak a különböző szavai már nem emlékeznek, hogy pontosan, hogy ki kivel mit hogyan csinált, tehát egy bizonyos szó megjelenhet egy újabb kori nyelvben, már egy eltérő jelentéssel, de a szó alakja, illetve a mondának az ismerete segítségével kideríthető, hogy mi lehetett annak az eredeti alakja és jelentése. Tehát ezt meg lehet fejteni, és most ennek a dolognak, tehát ennek a bizonyítására lehetne fölhozni a mai témát, és akkor még egyszer annyit hadd jegyezzek meg, hogy itt volt szó az elmúlt időben, hát nagyon tudom beírni. Egyébként is, mintha lassú lenne egy kicsit a gép, ez nem előnyös, pedig a CPU az nem terhelt. Ugye itt voltak olyan videók az elmúlt időszakban, mint például a kontárvilág, de én nem is erre gondoltam, hanem elsősorban a kontárvilág volt az a videó, az a hosszabbra sikerült videó, ahol mutogattam, hogy hogyan érdemes a szófejtésekhez hozzáállni, hogy legyenek fogalmi és alakbeli hasonlóságok, és hogyha föl tudsz mutatni két párt, mint ahogy mutogattam ott, hogy a test és a tészta szavak összefüggése, ugyanúgy a németben a Leib és a Leib szavaknak az összefüggése mutatja, hogy itt igenis kell arra gondolni, hogy régen a testet, az Isten testet ették meg. Hogy ha ilyen dolgokat akarunk bizonyítani, akkor itt szavaknak és fogalmaknak az összeállását kell alapul venni.
Tehát egy kis mitológia, itt a középen látjuk a világfát, ahol a világfának vagy csillagfának az ágai, illetve a rügyei vagy a levelei végénre elhelyezhető egy-egy csillag. Most nyilván ennek a világfának vagy csillagfának a testét nem látod, igazából a tejútnak azt a sávját látod, és a többit már csak elképzeled hozzá, ahogy ezt elképzelték, hiszen Robert Graves több könyvében mutogatja, hogy a keltáknál az évet osztották föl úgy, hogy különböző fák kapták meg, hogy melyik hónapra melyik fa jusson. Ez azért érdekes, mert ez is azt bizonyítja, hogy tulajdonképpen minden egyes ága egy-egy zodiákus jeltartományhoz lehet csatlakoztatva, és akkor ha 13-mal számolunk a holdnaptárban, akkor 13, a szoláris értelemben véve 12 is megfelel. Itt most képzeletben akárhány ág is van, és a csillagok a végén pedig azok a csillagok, amiket látsz, és a régi mitológia, ugye itt angolul írom, mert szerettem volna ezt angolul is fölmondani, meg szerettem volna, egy ötletet kaptam ma valakitől egy kérdéssel a Quórán, és mondom, akkor jobb lesz, hogyha ezt intézzük egy videóban, és akkor lehetőleg, ha jól tudom, egy kicsit olyan szájbarágósan, lassabban is beszélek, hogy a magyar szöveg majd angolra lesz fordítva, és akkor megosztom az angol nyelvű feliratot is a videóhoz. Tehát a régi mitológiáról mit lehet tudni? Még a görögök idejében is lehetett tudni, hogy a lelkekről úgy gondolták, hogy a tejútról származnak. A leszületést tekintve, az önazonosítását tekintve egy ember úgy azonosította magát, nem az, hogy ki a hadvezére, ki a miniszterelnöke, hanem hogy honnan származtatja magát, az égből. Egyébként, ami nálunk ég, az majd megfelel az oak szónak, ami tölgyet, vagy az eik szónak, ami németül jelent tölgyet, vagy Yggdrasil nevében az Ygg névnek, ami ugye az már az Ukkó istenség nevével is azonosítható, de csak mutatom, hogy a magyarban a tenger nem csak a folyóvizet jelent, tehát az állóvizet vagy folyóvizet jelentheti, hanem az ég tengerét is, hiszen ezt a kifejezést, hogy ég tengere, ezt ismerjük, maga a nap is azon hát a bárkáján, mert ugye Egyiptomban bárkára tették a napot, nem pedig szekérre, mint Indiában. Hogy a dingir a sumérban megfelel a tenger szavunknak, és ez lesz aztán Dzsingiz nevében, a mongolban Dzsingiz Kán. Itt szokták a dingir nevet a tündérrel is azonosítani, de a tündér úgy tűnik, hogy minthogyha egy picit más lenne. Közben előkészítettem itt oldalt, hogy tudjunk írkálni is. Tehát a tündér az nem azonos a dingirrel, de a tengerrel se. A tenger az talán az ég kapcsolatában azért is érdekes, mert ott a tengely is megjelenhet, és a tengleng és a tánc szó is. A tánc is tulajdonképpen azt jelenti, hogy hát eltérést mutat, tehát kilengést mutat, eltáncol, eltingli-tanglizik, minthogyha a földnek a tengelyére is vonatkozna. De a tündérben meg az az érdekes, hogy a tündér az mit is jelent, ugye? Mert ezt jó lenne tudni.
Amikor Ipolyi Arnold azt mondja a magyar mitológiában, hogy a baba jelentése tündér, az nagyon érdekes, mert a baba szó is egy olyan szó, amit nem olyan egyszerű megfejteni, annyit látunk rajta, hogy ba-ba, tehát egy ilyen duplikációt látunk az etimomban, tehát kétszer mondjuk, de ugyanez a szó papaként is egészen hasonló, és a papát már babának szokták mondani. Hát nem csak az urdu, meg az arab, de még talán a kínai nyelvben, de még a finneknél is va, vagy lehet, hogy csak így írják szimpla vével, hogy vava. És akkor ez meg megjelenik haha-ként már anya jelentéssel a Japánban is. Úgyhogy ezek a szavak, ezeket mindig úgy szokták kezelni, hogy hát ezek ilyen gyermeknyelvi szavak, nem kell itt etimon szinten, nem is említik az etimon szintet egyébként a nyelvészek, mert nekik elég, ha gyököket állapítanak meg, és akkor rá tudják mondani, hogy ez is indo-európai eredetű, illetve a legtöbb diskurzus ma a világban angolul zajlik, és ha angolul zajlik a diskurzus, és a laikusok által levezényelt beszélgetések is angolul zajlanak, akkor valahogy önkéntelenül az ember a baba helyett is a babyt fogja mondani, tehát a baby az csak egy származék, tehát ne a babyből akarjunk kiindulni, és hogyha a ba az lélek jelentésű lenne, mint ahogy egyesek mondják, az is érdekes, mert pont a csillagokból származtatták magukat lélek szinten, tehát nem test szinten, hanem lélek szinten, a lélek pedig tulajdonképpen tűz, olyan tűz, amiből tudták a csillagokról is, hogy tűz van bennük. Tudták, hogy a nap és a csillagok is tűzből vannak. Tehát ehhez nem kellett megvárni semmilyen újabbkori, vagy akár ógörög időkből, vagy időkben megjelenő szakértőt. Tehát, hogyha a tündért el akarom helyezni, hogy mit jelent a tündér, akkor már eleve a tűn az egy érdekes dolog, mert ez más nyelvekben a tan, tüzet jelent. És egyébként is, nálunk is csak tulajdonképpen egy eltérés van. Tehát a tűnés, eltűnés, megjelenés között ugye a csillagokról is tudjuk, hogy csak a csillagok azok, amelyek tündökölnek az égen, mert a bolygóknak nincsen ilyen, ott nem látod, hogy eltűnne és újra megjelenne, az folyamatosan világít. A tündér az tulajdonképpen olyan, mintha egy részről csillag lenne, más részről meg valamiféle fénylényként lehetne, valami éteri testnek is lehetne gondolni. De most a tündér hagyományokba belemenni én most itt nem akarok, mert ez hosszú lenne, amúgy is be van készítve azért itt ez, az, amaz, de nem kívánok még rányitni 10-15 ilyen tebet, mert nem fogjuk tudni, hogy már hol vagyunk. Úgyhogy a tündérről állapodjunk meg, hogy úgy tűnik, hogy a csillagot is jelenti, meg a csillagból, annak a csillagnak a fényéből, tüzéből az, ami belét kerül, tehát te is tündér vagy tulajdonképpen, ha azt az éteri, vagy azt a lelki testet keressük. Lehetne ilyeneket mondani, hogy csillagpor és társai, de nem akarom nagyon olyan ezoterikus irányba elterelni a dolgokat. Maradjunk annyiban, hogy a tündér az többféleképpen értelmezhető, és nem egyértelmű, hogy mit jelentenek a részei, ugye, mert azt is lehetne feltételezni, hogy nem is ez volt az eredeti alak.
Tehát az is lehet, hogy valami más szó volt ez a magyarban, és amit most használunk, az nem ez volt az eredeti. De ha körülnéz az ember más népek nyelveiben, meg mitológiájában, akkor valahogy mégiscsak úgy tűnik, hogy ez egy egészen jó megmutatkozó forma, mint hogyha régebben is ilyesmi lehetett volna. Tehát minden léleknek, minden embernek megvolt a maga csillaga. De ez olyan szinten ismert volt, hogy nem csak a görögöknél tudták még Platón idejében, és aztán a rómaiaknál is még ír róla valaki, most nem tudom, hogy Paracelsus volt, vagy keverem, nem is akarok belemenni, de ezt talán úgy is mondhatnánk, hogy új pogány, neopogány, ilyen mindenféle országban, Litvániában, a keltáknál, Magyarországon is egyébként, Romániában is, sok helyen a világban megjelennek azok a trendek, ahol a régi ősvallást akarják valahogy feltámasztani. Ez jó egyébként bizonyos köröknek, mert akkor a kereszténységet lehet megint építeni le. De mondom azt, hogy bizonyos filmekben is megjelennek olyanok, hogy fölmutatnak az égre, hogy ott vagyok én. Tehát ezek a mai napig ismert dolgok, hogy mindenkinek megvan a maga csillag. És akkor a tündért azt ugye úgy lehet fordítani az angolra, hogy fairy, de hát most megint csak, hogy mi az a fairy, egyébként a pari formában megvan a perzsák, az Iránban. Most a perzsákat hagyjuk, mert azért egy kicsit később jönnek létre, van ősi Irán is. Tehát az, hogy a pari, meg a paradise, ugye a paradicsom, hogy itt milyen szavak vannak, paradicsom, paradise, hogy ezek honnan jönnek, és ugye látszik, hogy a fairy az megegyezik azzal a parival, de valójában a perzsák nevét is megnézed, úgyis, minthogyha a parázs is, akkor megint csak ugye ez a live call az angol nyelvű nézőnek, ha van, odaírom, hogy mit jelent a parázs. Tehát a parázs is megint csak egy olyan fogalom, ahogy a tündérrel kapcsolatban is elkezdtünk beszélgetni, hogy mit jelenthet a tündér. Látjuk, hogy tulajdonképpen a fairy és a pari szón keresztül, de egyébként tudnék mondani még fire is hasonló, tűz, és tudnám mondani a burn igét is, ami égni. Tehát látjuk FR, BR, PR, FR, PR, ezek mind ugyanazok a szavaknak azt a tűz gyökét fogod látni, ami megvan egyébként nekünk is a pirosban, a pirkatban, a pörkölben, és sok más szóban a parázsban is. De ezt most nem tudnám felsorolni, van vagy 8-10, ami ilyen PR-es. Ami mutatja, hogy itt a tűznek ez a fajta gyöke nálunk is meg. Tehát a régi vallás még abban is mutatkozik, hogy a régi, illetve a primitívnek mondott népeknél ezekbe beletartoznak ezek a vohul, tehát az osztyák, hanti, mansi, hanti, ugye ezeket ismerjük, mind a két nevét az ember megtanulja, és már nem tudja, hogy melyik a végén, amikor pisztolyt szorítanának az ember fejéhez, se tudná megmondani, akkor sem. De a lényeg az, hogy ezeknél a kis finnugor népecskéknél is tudjuk, hogy bementek istentiszteletet tartani ezekbe az erdőkbe, ilyen csalitos, ugye a grove, az a csalit, ilyen csalitos vidékekre. És akkor ott
hát még azt is elmondtam múltkor, hogy egészen hasonló a fehér ló áldozás, az Aszvaméda, hogy melyik irányból kell bejönni, ott mit kell csinálni, egészen hasonló dolgokat látunk nem csak indogermán vagy indoeurópai népeknél, hanem ebben az esetben az ilyen kis finnugor répecskéknél is. És azért érdekes, hogy az erdőben mi van? Hát fák vannak, nem? És nézzük meg, hogy az angol folklórban is fönnmaradt, hogy Robin Hood és a törvényen kívüliek, akik összejöttek ott a Sherwoodi erdőben, ők is egy nagy tölgyfa köré, tehát a tölgyfa volt középen, és az volt az a kultikus fa, ahol hát laktak, meg ott zajlottak főképpen az események. Ez is mutatja, hogy a tölgynek nagy szerepe van, és az a tölgyfa, az tulajdonképpen bármelyik fa lehet, amit te kiválasztasz a földön, az mindig ugyanannak a világfának, vagy tejútfának lesz a földi mása. Ezért is, amikor jönnek és keresik a 4 folyót, ami az Édent határolja, és akkor jönnek azzal, hogy ez itt van, ott van, amott van, tulajdonképpen bárhol lehet, ezért is van például, hogy Attila temetkezés, tehát a folyóba való temetkezése kapcsán minden faluban vagy városban, ahol egy kis folyó nem messze van attól a helytől, azt mondják, hogy oda lett eltemetve Attila. Mert ugye annyit mindenki tud, hogy ez a folyóba temetkezés, ez fontos volt, és az, hogy valójában melyik folyóba, az már csak a materialista érdeklődőt fogja meg, akinek bizonyítania kell, hogy itt volt, ott volt, vagy amott volt. Engem soha nem érdekelt az, hogy hol, most nem Attiláról beszélek, hanem arról, hogy valamit megfoghatóvá kell tenni. Itt mindig engem a koncepciók érdekelnek, az ideák érdekelnek, mert abban lehet párosítani dolgokat és igazságokat fölmutatni. Hogyha mutat valaki egy csontvázat, és rámondja azt, hogy, és még adott esetben lehet, hogy a nemét is eltévesztik, mert van annyira ostoba sok mindenki a mai világban, hogy még egy ilyet is, hogy szarva közt a tűgyit 50-50 alapon, hogy most nő vagy férfi, jó lesz ennek ez, vagy amaz, vagy ugye? De lehet, hogy nincs meg a teljes csontváza se, egyébként se. Szóval hibázni lehet, és főleg lehet mindenáron a materialisztikus, a látvány irányába elmenni, de az alapvetéseket, a legfontosabb dolgokat meg nem ismerni. Ez az én problémám a mai világgal, úgyhogy azért is foglalkozom ezekkel az ideák világában, például ezzel a mitológiával. És akkor mi az, amit itt látunk? Hát azt, hogy a világfáról megszületik a gyermek, akinek lehet a neve baba, tündér és gyerek is. És itt mutogatni próbáltam, mert nem fér el ennyi információ. Hogy akkor mi a szókincsbeli érdekességeket összeszedve, mi micsoda. Tehát a tündér az tulajdonképpen ilyen tündöklő csillag, tehát tündér is, meg egy ilyen étertestnek is lehetne mondani, és hogy a Ipoly Arnold szerint a baba az tulajdonképpen tündért jelent. És ez nagyon érdekes, hogy ő ezt írta. Ugye Ipoly Arnold püspök létére érdeklődött a magyar ősvallás és a szavany iránt, nem utasította el, mint egyesek, akiknek be kell állni a sorba, és le kell gyalulni mindent, ami magyar és ősi. A magyar gyerek szó az megint ide tartozik, mert a tulajdonképpeni jelentése az, hogy erről a fáról fog leszületni.
Ezt honnan fogom megtudni? Hát úgy tudom megtudni, hogy a gyerek szóban, ha fölbontod, akkor az a gyer, az ugye a tyé hangon keresztül átjárást mutat. A gy és a tyé, a kiejtem, majdnem ugyanúgy hangzik. Akkor lesz belőle tyerek. Csak hogy ilyet nem ismersz, ugye? És ha azt mondom, hogy terek, akkor már hallottál ilyet, nem? A kutyaterekre szokta mondani Gárdonyi Géza az Egri csillagokban. De ez még önmagában nem elég, ugye? Viszont, hogyha olvasol türk nyelvet beszélő török nacionalistát, hát ők már levezették a türk nevüket, hogy az mit jelent. És volt, akitől láttam, hogy megtalálta a megfejtést, leszületni, to be born. Hogy ilyesmi összefüggésre jutottak. Ez nagyon jó, és azt gondolom, hogy a sumérból indultak el, mert a sumérban a tura az ilyen fiatalt, kisdedet, fiatalabbik fiút, ilyesmit jelent. Son, younger son, valami ilyesmit jelent. Ugye? Mert ők úgy gondolják, és persze, hogy úgy gondolják, hogy ha volt Göbekli tepe, akkor már ott is törökül beszéltek, akkor a török egyébként még ősibb lehet, mint a sumér nyelv, és a többi nem nehéz megfordítani. Én is szoktam mondani a magyarokra, akik a sumérból akarják levezetni a magyar nyelvet, hogy nem túl régi az a sumér nyelv. Tehát az, hogy látsz sumérban ilyen összefüggéseket, az nem azt jelenti, hogy a dingírből lett a tenger, hanem itt mélyebben kellene megfogni, hogy milyen etimonok vannak, és milyen fölfogások. Érteni kell a mitológiát. Egyébként találtam olyan szót is az ótörökben, hogy tujtur, ami azért érdekes, hogy tuhtur, mert ugyanilyen szavakat fogsz látni az indo-európai nyelvekben lány jelentéssel. Tehát azt mindenki tudja, aki angolul tud, vagy németül, hogy daughter, vagy németül Tochter, az azt jelenti, hogy valakinek a lánya. Ezt már megnézed az ótörökben, egészen hasonló alak. De a lány témára még itt lejjebb fogunk kitérni, mert ott volt hely. Itt egyenlőre a tejútfáról való leszármazás érdekel minket, ami a mitológiai részt illeti. Tehát a gyereknél tartottunk, hogy mit jelenthet az, hogy gyer vagy ter? Mert ugye nagyon érdekes, hát eleve azt is tudni kell, hogy bizonyos nyelvekben, ilyen kazakh, kirgiz nyelvekben a terek az fa. Tree. Lehet látni, hogy tulajdonképpen az a ter, dru, ugye a különböző indo-európ nyelvekben az a gyök, az ott van fa jelentéssel, látjuk, hogy a tree, a fa, angolul, az is tulajdonképpen TR. És akkor tree, ugye? Tehát az, hogy a gyerek, az azt jelenti, hogy gyerek. Na most, ha ez égi leszármazás, akkor gondolhatjuk, hogy a végződés az ég. Ugye? És akkor a gyer az lesz valami olyan elem, amire ír valamit. Hát Péterfa János a sumér nyelvet hozza, hogy gír azt jelentené, hogy gyerek. A gyerekben a járok fogalma is meg lehet, az az utalás arra, hogy a csillagok körbe-körbe haladnak az idő végezetéig, úgy száll gyerekről gyerekre az utódlás. Hát
igazán a jár az valóban, ugye a germán nyelvekben is azt jelenti, hogy év. És az év az meg tulajdonképpen övet jelent, és ez kört jelent. Tehát year angolul, és jár németül, év. Valóban úgy tűnik, minthogyha a jár az kör jelent. Kör. És ezt bizonyítani is tudnám, ha lenne rá idő, hogy a kör jelentésű szavaknak nem muszáj K-val kezdődnie, meg G-vel se, hogy gurul, hanem lehet J-vel, V-vel, S-szel is láttam már, amikor kör jelentést találsz, illetve van olyan, amikor előhang nélkül örű, örvény, és ezek a kör értelmek, de ha azt mondom, hogy darál, az őről is ide tartozik akkor, és az őrül is, ugye? Hiszen kerge, crazy, az az őrült, az a kerge, ugye? A kerge birka, hogy csak körbe-körbe tud menni, akkor az őrült is tulajdonképpen azt jelenti, hogy köröz az is, az, aki őrül. Tehát az őrül és az, hogy örül, ott én úgy gondolom, hogy a ragyogás, tehát ha valakinek ragyog az arca, akkor örül, és ott általában valamilyen ragyogást jelentő gyököt kéne találni. Hát, hagyjuk ezt a szót most, mert szerintem föl se vettem még soha, hogy az örül szónak mi lehet az eredete vagy a jelentése, mert meg kell határozni, meg kell ismerni a magyar nyelvet. Úgy tudod megismerni, hogyha van valamilyen fogalmad az ősvallásról, a csillagvallásról, ami a csillagvallás star religion, angolul, körülbelül mennyi legyen? 8000 év. Több mint 8000 évvel ezelőtt. És akkor utána indulnak el a napvallások. És a régi csillagvallásnak az alaptétele volt az, hogy a tejútról származunk. Akkor még behozza a nymfákat, mert ugye ez egyébként itt a lényeg, hogy a fa termést ad, és ez a gyerek. Mert tulajdonképpen valahogy meg kell fognod, és a gyerek szó lehet a fa vonatkozó, igen, erről kitérek. Itt a lengyelben gyermek, az aprót, pajzs, fegyverhordozó, a garlach, illetve garmach szavak is megvannak az ír nyelvben, ilyen-olyan jelentéssel, az most engem nem érdekes annyira. Persze jó, hogyha más nyelvekben megvan, de nekünk nem az a lényeg, hogy számolgassuk. Egyébként itt fölmondtam, in the old days as well, the genealogy of a tribe or family was likened to a tree. The root and trunk is the mother, father, and the branches, twigs and leaves are all the descendants. És így tovább, nem akarom tovább felmondani, itt van magyarul is, én ezt már sok-sok évvel ezelőtt meg is tudom mondani, hogy hát 2 évvel ezelőtt update-eltem, de valójában ez egy kb. 6 éves írás lehet. Tehát tulajdonképpen, ha megnézed, a gyerek az lehet györök is. És akkor a török szónak is megfelel, de még esélyes, hogy a görög szónak is megfelel. És bizony, ma a görögökre fogunk kitérni. Ott van például az ógörögnek különböző szavai. Az egyik ilyen szó faszóli. Lehet látni itt a fi és faszóli. Azt jelenti, hogy bab.
Na most ezt már látjuk, hogy nem olyan bonyolult, hogy rájöjjél, hogy a passzúj az megfelel neki a magyar nyelvben. Na most a bab meg azért érdekes, mert miért pont babnak hívjuk a babot? Egyébként, amikor passzújnak is nevezhetnénk, vagy megint pont két szavunk rá, mint a kutya és az ebb esetében is, és még sok esetben is lehetnek ilyen esetek, amikor több szavunk van ugyanarra a fogalomra. Mert a bab az nyilvánvaló, hogy a babára kellene, hogy utaljon. Tehát ennek a csillagfának a leszülöttje lesz a bab is. De hogyha ez így van, akkor a passzújnak is gyermekjelentésűnek kell lenni. Egyébként vannak hasonló szavak, én most nem akarok feltétlenül ebbe belemenni, de van ilyen, hogy peszár. Azt mondja, hogy a passzúj szónak is megfelel. Mert ugye, ami a különböző nyelvekben, például azt mondom, hogy török, az a vaginának a neve. Vagina. In Turkish. De az meg anyát jelent. Tehát nyilvánvaló, hogy az anatómiai összefüggés mutatkozik ebben az esetben, és itt is meg lehet állapítani, hogy a pöcsnek, pöszörőnek a peszár is megfelelne. Az, hogy putra az avesztai párja, az már eltávolítana minket, ezért is kellene tudni mindig egy ősibb alakot, de hát mindig nem fogsz tudni ősebbet találni, de mondom, a passzú is egészen hasonló szó, és a bögyörő meg a pöszörővel még, és a fószer, de hát a fószer az a pasasnak, ugye, és tulajdonképpen ennek, ugye, felel meg. Mert enélkül, a tevékenység nélkül nincs gyerek egyébként. De a férfi nélkül sincs teremtés, vissza kéne menni jó pár millió évet, hogy hát önnemzés, tehát ilyen, mint a növényeknél, meg a békáknál van az átalakulás, ugye, hogy menet közben nemet vált, és a többi, és a többi. Tehát azért mondom, hogy itt sokféle szót fogsz mindig találni, amik hasonlóak, de itt jön a lényeg, hogyha a passzúj szót, amiről kiderítettük, hogy akkor az is jelenthet ugyanúgy gyereket, és akkor most már értjük, hogy mit jelent a tündér, a gyerek, a baba, hogy itt tulajdonképpen a baba azt is jelenthetné, hogy a pa, tehát a fáról, mert a pa az fa, és az tree. Tehát tulajdonképpen a baba is azt jelenthetné kettőzötten, hogy a fáról születik. És akkor a bab, meg a többi szó, a báb, meg a bába, ott a bába esetében is tulajdonképpen ilyen szülőnői szerepkör, és akkor lehetne behozni még a tej fogalmát is, és be is fogjuk hozni a tej fogalmát itt lentebb még. De itt a passzúj esetében akkor azt jelenteni, hogy F-re átalakítva, hogy fa szüli, tehát fa szülöttje, ugye, a passzúj. És megvan az ógörökben is. Csak nem átvettük az ógörökből a passzúj szót úgy, hogy csak mi tudjuk elemezni úgy, hogy egy csomó más szóval, amit korábban elmondtam, passzol az összefüggésben. Ugye? Na most, ha egy angol ezt nem hiszi el, hogy ezek így összefüggenek, akkor végig kellene hallgatnia, vagy el kéne olvasnia néhány sorocskát. De mivel sem a régi mitológiát nem ismeri, maximum annyit tud, hogy Zeus, meg
Afrodité a mitológia kapcsán, ezért ő nekik meg kell tanítani, és meg kell tanítani azt is, hogy hékás, nálatok is megvan valamilyen formában. Ott van Jack and the Beanstalk, ami a Passzúj Jancsinak valamilyen változata lehet, én nem hasonlítottam össze, ne is várja el tőlem senki, hogy ezt most fölmondjam, hogy a Passzúj Jancsi mesében hogy vannak a dolgok, és hogy az angol az egy eredetibbnek tűnik-e, vagy csak valami mintázatának, valamilyen változatának, adott esetben leromlásának, de mondom, ez már kapásból 2 angol száz dolgot megemlítettünk ma, a Robin Hood környékén hanem a legfontosabb fát, a tölgyfát, illetve a Passzúj Jancsi angol változatát, amiről én azt hittem, hogy Johnny and the Beanstalk, mert úgy emlékszem, hogy Végvári Józsefnél is Johnnyt láttam, de most Jacket láttam az interneten, és akkor így írtam be. És az a történet is tulajdonképpen egy óriás növény megmászása. Az, ami ugye a cselekményt adja, és a növény összeköti az eget a földdel. Tehát a különböző szavak szintjén ezek a mély összefüggések mind-mind magyarázzák az ősi mitológiát. Miért van szükség nekünk magyar szavakat elemezni? Miért nem elegendő az, hogy meghallgassuk a finnugrásainkat, innen vettük át, amolyan vettük át, de azokban a nyelvekben a mély tartalmakat nem tudod föltárni. Csak a magyar nyelven keresztül, akkor, hogyha vannak olyan megszólalók ebben a kérdésben, mint Péterfalli János például. Mert akkor ő elindít egy folyamatot, amin te rágódhatsz. Mert az, hogy levezetni a sumérból tegyük, az nem elég. Nekünk párokba kell állítani a dolgokat. Ugye ezt is most vettem észre tulajdonképpen, hogyha a passzúj szóban a fa van meg, akkor a ba az a párja neki. Tehát ezek mind ugyanazok. Ez a 3. Ugye? Ez még talán le sincs nálam se írva. Ezért is csinálok ilyen videókat, mert menet közben ha eszembe jut valami, ami olyan értéket jelent, hogy megér nekem néhány órát adott esetben fölmondani, illetve ezt föl kellett egyébként is mondani, mert ez mindenkit érint. Az lenne a feladatunk ma a világban, hogy ezeket a régi dolgokat meglássuk, és a közös múltunkban kapcsolódjunk egymással, és ami nem stimmel az életünkhöz, nem hasznos, az dobjuk ki. Nem kell semmilyen rabbi, hogy azt mondja, hogy így volt, úgy volt, amúgy volt, amikor van mélyebb összefüggésrendszer, mélyebben. És akkor megyünk tovább a fa összefüggéseiben, de előtte egy pici szünetet tartunk. És egyúttal nem csak a fáról, még mindig a tündérekről is szó lesz. Hiszen itt rögtön, aki nem tudja, ugye Drüsz az ógörögben fát is jelent, de Jankovics Marcell leírja, hogy tölgyet és még fenyőt is jelenthet. Amikor így együtt látod, hogy fa, tölgy, fenyő, rögtön gondolhatod, hogy azért jelentenek ezeket a speciális fafajtákat is. Hát legalábbis a Drüsz azért jelent, mert ezek a fák különös tiszteletben voltak részesítve, és akkor nyilván a tölgy, de egyébként ha belemegyünk a Robert Graves féle írásokba, ott is az jön ki, hogy tölgy kontra magyal fa, és az örökzöld. Tehát, ami egyszer a nyári napforduló fája, az a tölgy, és akkor a magyal a túloldalon, illetve a fenyő nem véletlen lesz a karácsonyfa fája.
Tehát már tulajdonképpen olyan területen is, ahol nem várnád, hogy karácsonnyal kapcsolatos információ előjöhet, mert ez csak egy áttételes információ erre nézve, mert ugye Skandinávia, aztán Németország, Franciaország, ezeket szokták megemlíteni, a germánokat tulajdonképpen a karácsony ünneplése, és a karácsonyfa kapcsán nyilván a fenyők pont ott a finnugor részen vannak megint csak, jelzem, a finnugor összefüggésektől nem kell félni, azt már elmondtam sok esetben. Csak a bugyuta összehasonlítások, tehát a Budenc József féle összehasonlításoktól kíméljenek meg minket az elvtársak, vagy másképp is hívhattam volna őket. Tehát amikor látsz ilyen szavakat, hogy drűsz, és akkor ugye ott van a hasonlítás, hogy az albánban is drú, de a keltában a drú az már tölgyet jelent, tehát ami egyszer fa, másszor tölgy. És a perzsában is dár, és azért érdekes, hogy az angol tree-nek ilyen throw az elődje az óangolban, mert a throw az meg egy rossz tündér, egy kópé, egy kis gonosz manó, egy ilyen ábrázolással, és ez megint érdekes, mert a fával együtt jelenik meg a tündér fogalma. Csak éppen itt rossz tündérként. Ugye? Itt megint csak jön az angol folklór hagyomány, hogy be tudjuk nekik mutatni angoloknak, hogy várjál, amit a görög nyelvből mindjárt levezetek, az angolban is le tudom vezetni, és a magyar összefüggés rendszer pedig egy ellenőrző alapnyelvet figyelembe véve fontos. Ugye? Mert a magyar nyelvet használjuk ellenőrzésként. Ott van például a dendron, vagy dendron, ami a fának a becsületes ógörög neve, mert a drűsz az inkább a tölgy irányába való eltolódás mutatja. Itt a dendron egyértelműen fát jelent. Most ha belenézel a dendronba, hát nem tudják, hogy honnan van, ezért egyébként is Jóndor az attikai görögben ritka. Tehát nem tudják az eredetét, azt mondják, hogy kétszer szerepel benne a doru szó, az a szóelem, ami egy csillagozott szó, tehát nem találták meg ezt így ebben a formában, hanem íróasztal mellett kitalálja valaki, hogy mi lenne, ha ez meg lenne kétszer duplázva. Igaz mondjuk, hogy ebben az esetben der druom lenne, tehát ott akkor az elején N van. Egyébként az N, R és L azok váltóhangok lehetnek. És akkor még valaki felajánlja, hogy hát itt a ház építése, mert ugye dóm, az bizonyos nyelvekben dóma, házat is jelent, de ez teljesen egy tudatlanoknak a próbálkozásai. Viszont ezt fogja tudni megnézni, kinézni az átlagember, és akkor ezt visszamondja. Ebből, ha ez egy iskolai anyag lenne, ha ezt visszamondod, 5-ös. És az, hogy van-e ennek köze a valósághoz, azt a legtöbb ember soha nem tudja meg. Tehát az tűnt föl nekem 8-10 évvel ezelőtt már, hogy ez a dendron, hogyha így leírja az ember a mássalhangzókat, legyen nagy betűvel, dendr, ugye? Mert az ón végződés az tulajdonképpen ilyen, hát semleges nem talán a görögben.
És ugyanez a teljesen hasonló a tündér. És mit tudunk a tündérekről? Hogy ők fa lakói. Mert ugye a nümfa esetében is azt tűnik föl Péterfa Jánosnak, hogy minthogyha ott is a fa lenne meg, és a nüm az meg valami nő lehetne. Ugye? Tehát a tündérek kapcsán mindig valahogy inkább a nőiség jön elő, holott a belső tűznek valami hímségnek kéne inkább lenni, és az, hogy a nőiség még szóba fog kerülni itt tündér Ilona kapcsán is, illetve az indoeurópai nyelvben lányt jelentő szavak kapcsán is, azt majd később meglátjuk. Tehát Dendrón összefüggése egyszer a tündérrel, tündér és a throw az óangolban is megegyezik azzal a kópét, rossz tündért jelentő szóval is. Tehát itt párokat, ha fölállítasz, akkor azt mondod, hogy talán jók vagyunk. Egyébként lehetne még egy csomót behozni a képbe, mert például az erdei falakót ilyen misznek nevezik a finnugor nyelvekben. Ebbe bele kéne menni, de csak egy pillanatra megyünk bele, mert akarok menni tovább. Kérem szépen, a törökben messe az azt jelenti, hogy tölgy. Tehát ami erdeit jelent, vagy ilyen tündért jelent tulajdonképpen a finnugor nyelvben, az tölgyet. Tehát már 3 találtunk itt egymás alatt, amik mutatják a fának, és a legfontosabb fának a tölgynek, és a tündérnek az összefüggését. Ugye? Tehát párokat kell felállítani. Itt jön a következő érdekesség, itt megint csak egy kis rajzokkal, hogy már elmondtam más videóban is, föltűnt Magyar Adorjánnak, hogy itt a régi népeknél ugye az analógiás gondolkodás volt érvényes, ami azt jelentette, hogy a hasonlót a hasonlóval összekötött gondolatban. Tehát, amikor azt látod, hogy a szarvasnak fején az az agancs korona, az tulajdonképpen a fának a lomb koronájával feleltethető meg, tehát korona. Ugye? Tehát ez már adott. De hogy olyan göcsörtösek az ágai a tölgynek, mint ahogy olyan szerteágazó az agancs koronája a szarvasnak, hogy ezt megfeleltették ezzel. Ugye? Tehát ez egyenlő azzal, és azt is elmondtam már, hogy ez tulajdonképpen egy ilyen láng jelkép, tehát megint csak a tűz. Honnan tudjuk, hogy lángjelkép? Hát onnan, hogy csuda, szarvas, az tulajdonképpen égi állat, tehát a tejút rendszeren játszódik a történet. Itt is, ugye a leszármazás tekintve is, tehát a süt szónak megfelel, de amikor már nincsen rajta az agancs korona, akkor már sutának nevezik. Ami azt jelenti, hogy valakinek suta keze, lába van, az azt jelenti, hogy csonka, tehát lecsökkent tulajdonképpen. Tehát el van zárva a fény, sötét. Tehát ami egyszer csudaszarvas, az sutaszarvas is lehet, és a sutát általában őzre szokták mondani, mert mondván, hogy annak nincsen agancsa, de hát valójában
a rénszarvas fajtának van. Tehát a rénszarvasoknál a nősténynek is lehet agancsa. És a magyar mitológiában, ahogy elmondtam a 9 óra 20 perces videóban is, nálunk a szarvas az ünő. Csodaszarvas ünő, tehát tehén. A tehénnek van teje, a hím, tehát a bikának nincs teje, és itt a tehénnek az összefüggése az, hogy tejútrendszerről van szó. Tehát nem azért tejútrendszer, mert a görög mitológiában Héra csöcséből kifröccsent a tej föl az égre. Mert az egyébként is elég furcsa képzet. És az is érdekes, hogy Rén pedig már megfelel Ránnak, aki egy tengeristennő a germán mitológiában, de mondtam, hogy a tenger az ég tengere is lehet, és lám Rán, germán mitológiából Rán férjének a neve Égír. Hogy nem az ég szavunk, ami ugye azt is jelenti, hogy égni, tehát igeként is szerepelhet. Megfelel, és akkor Yggdrasil, hát most a Yggdrasilra is akkor menjünk bele, ezt már elmondta több ember is egyébként. Tehát Magyar Adorján és Grandpierre Attila is elmondta. Itt a germánoknál annyi a különbség, hogy náluk nem a tölgy volt a legtiszteltebb fa, hanem a kőris. Az, hogy tiszafát is írnak rá, majdnem mindig kőrist fogsz látni. És ugye itt persze, hogy szóba kéne hozni a régi népeknél, finnugor népeknél is, ugye általában vagy 3 vagy 9-es felbontása volt a felvilág, a középrésznek és az alvilágnak, és akkor ezt átveszi a norvég is, az ónorvég is. Tehát Yggdrasil nevében az ég szavunk megint csak ugyanúgy megvan. Odin régen Ygg nevezetű volt, és ugye az Ygg, az az ég, ük szavakkal is összefüggésben van. És égig érő fa, tehát megint csak ég. Tehát ami égig ér, onnan van a leszármazás is, és akkor az égben lakozóak. Egyébként azt már elmondtam más videóban is, hogy a sumérban Án az eget jelent, és Anu az az Istennek a neve. De Anu az meg már inkább az anyu összefüggésre mutat rá, és hát valóban itt ki kell térni arra is, hogy a csodaszarvas, amit Hunor és Magor űz az eredetmondánkban, minthogyha egy égi istennőnek csak az állatalakja lenne, és itt van egy magyar Ilona, amelyben már az Ilona is tartalmazza az anyanevet, illetve azt az istennevet, amit még fogunk ma taglalni, és akkor Magyar Ilona kapcsán mondja azt Magyar Adorján, hogy a fiatalabbik énje Tündér Ilona. De még mielőtt oda eljutunk, egy dolog még innen lemaradt. Tehát az, hogy a szarvasnak az agancsait hasonlították a tölgyfának az ágaihoz, és tessék megnézni, hogy milyen összefüggésrendszer mutatkozik itt meg a germán nyelvekben. Ugyanis ami egyszer állat az a németben, tehát beast, animal, állat, vad, ugye? A vadász az, aki űzi, ugye? A vadat. Nem véletlenül vad a neve, vagy nem véletlenül vadászban a vad szó szerepel, és most abban nem menjünk bele, hogy a vadnak mi az eredete. De ha megnézed, az angolban már nem állatot jelent, hanem szarvast jelent. Mert ez is mutatja, hogy ahogy a fáknál a legfontosabb volt a tölgy, a
a nyári napfordulón, és még fenyő is ide tartozhat télire. Itt az állatoknál meg a legfontosabb állat a szarvas, mert a szarvast azt régen isteni állatnak tekintették. De abba most nem tudok belemenni, mert az megint hosszú téma lenne. A csodaszarvas téma is, meg külön a szarvas témája is. De hogy ezek megfelelnek egymásnak, az egyértelmű, és akkor mi az, ami még ezeknek megfelel? Hát megint csak úgy tűnik, hogy a TR, DR szavak megvannak. Itt akár fa jelentéssel, tehát gyökelemét tekintve fa, tölgy jelentéssel, és az állat is. Tehát tulajdonképpen a tejútnak állatalakját, folyó alakját, tehát tulajdonképpen lehetne a tejnek is, ugye a dairy, tejtermék, ugye? És még lehetne különböző darja, különböző iráni, orosz folyóneveket, női név Dária, hogy az honnan jön, az kérdés. Mondom, ugyanannak a minőségnek többféle összefüggését, jelentés rétegét ismerhetjük meg. Akkor lemaradt egy fontos dolog, mert ugye ez egy csillagfa. Tehát itt csillagok lehetnek, a csillagfolyam az lehet fa, lehet folyó, bármi, lehet egy állat, egy agancs, egy tölgyfa, és lám, hogy mondják azt az indo-európai nyelvekben, hogy nem ezt kerestem, akkor megnyitunk egy újat. Nyissunk meg egy újat, vagy én itt... megnyitottam már. Mert ugye a sztárt azt mindenki tudja, hogy az, ha csak ezt az egy szót ismernénk csillagra, akkor tudnám azt mondani, hogy az úgynevezett árja indo-európai S-mobil, tehát egy S előtételezéssel, hogyha a sztárból levenném azt az S-et, akkor már megint ott lennénk, hogy tár, ami megint csak ugye ugyanehhez vezet vissza. Csak hát nem ilyen egyszerű az eset. Egyébként, ha már itt tartunk, azt is elmondtam más videóban, hogy ami nálunk tarka, az a kecsua nyelvben tarukka, szarvas. Mert ugye a szarvas az tulajdonképpen azt jelenti, hogy csillagos, ha úgy tetszik, mert ez a szar az megfelel a tarnak. Egyébként a tar azt jelenti, hogy kopasz, mert fényes a feje, tehát tulajdonképpen olyan, mint egy csillag, vagy egy nap lenne a nyakán az illetőnek. Azért mondom, hogy nem olyan egyszerű, mert itt egy hüsztér alakot megemlítenek, én se akarok belemenni mélyebben, de annyit akarok elmondani csak, hogy Setare, azt hiszem H van a végén, de nem vagyok benne biztos, a perzsában jelent csillagot. És akkor ilyenkor a különböző alakokat, az asztert, meg a különböző hettita, meg mindenféle szavakat egybe vonják egy proto-indo-európai gyök alá, de még egyszer mondom, és ugye Setarénél már olyan, minthogyha a süt. Hát süt úrnak azért mondom, mert ez az úr, ez tulajdonképpen olyan lesz ez az úr, mint aztán egy igeképző, tessék megnézni, hogy mikre végződnek egyébként a latin igék, de a japánban is megvan ez a ru igenév, ilyen igeképzőként. Tehát az, hogy ez viccesen hangzik, hogy süt úr, azt én értem, hogy vicces, de valahogy el kell vele számolni, mert a magor humorban is benne van. Meg egy rakat másik szó van, szekér, tükör. Ezeket mindig ugyanezeket szoktam mondani, mert ezek az öt betűsek nagyon látványosak és egyszerűek levezetés szempontjából. Tehát nem annyira egyértelmű, de úgy tűnik, hogy a csillag, a fa és a szarvasnak ezekben az indogermán nyelvekben közös. És azért gondoltam ezt így mondani, mert a tündérben is ott van, ugye?
ott van, hogy dér. És a dér az mit csinál? Már ilyen szavunk is van. Az nem csillog. Amikor deres valami, egyébként a deres szó megvan a lengyel nyelvben így, ahogy mondom, és pont lóra használják, tehát valamilyen szürkés szín. Egyébként, ha már itt tartunk, menjünk már tovább, nézd már meg a szürke szónak az előtagját. Ugye? De ezek mind ugyanazok. A szár, a Siriusnak az előtagját, nézd már meg, hogy szír. Ugye? Ugye Sri Lanka, tehát ez a Sri elem, ami ott van. De egyébként azt mondom, hogy Sire, Sir, úr. Az is, mert a úr az kiemelkedő, fényes. Abba is bele lehetne menni, hogy melyik az a kiemelkedő csillag az égen, az a Sirius, és a Sirius pedig össze van kötve tündérironával, sőt, ha a tündérironát föltesszük az égre, akkor pont a fejére esne az a Sirius. Ezt többen megállapították már, Jankovics Marceltől kezdve Gyárfás Ágnesig mindenki hozza ezeket az összefüggéseket tündérironával kapcsolatosan is, sőt, még tündérirona vára is van, és a tündérirona váráról lesz szó. Sőt, ugye azt is ismerjük különböző görög mítoszból is, hogy tündérirona várát fölépítik, és akkor utána leomlik, és újra kell fölépíteni. Ez megint csak az évkörnek, ugye az a emelkedő, az az építés, és a lerombolás, az pedig a sötét időszakra vonatkozik. Tehát mindennek megvan az értelmezési módja, ha ismered azt az ős csillagmitológiát, illetve az évkörbe való beleültetését a dolgoknak. És akkor mi van még itt? Ott folytatjuk, hogy mi újság van Babilonnal. Miért hozom elő a Babilont? Mert vissza kell térnünk a babára, meg a babra. Ugye? És azt mondja, a szakirodalomban az áll, hogy a sumér neve Babilonnak, mert ugye Babilon az Akkád, de először még menjünk vissza a sumérra. Mert én úgy láttam leírva Magyar Adorjánnál, hogy Tintír. De ez úgy szerepel, hogy Tintír ki. És a ki az annyit jelent tulajdonképpen, hogy föld, az a ki, az megfelel a mi kőszavunknak, illetve a görögben a G szónak, ami megint földet jelent. Tulajdonképpen a kő és a föld az egynek fogatott föl, hát itt tágabb értelmezésben. Tehát Tintír ki, az Babilonnak az ősi neve, tulajdonképpen tündér föld, ugye? Mert a Tintír az tündérnek látszik, és a ki az kő, az föld. De mondom, a görögben is meg. És egyébként érdekesség, ha az ég szót megfordítod, akkor G lesz belőle, és valóban az ég és a föld egymásnak a tükrözéseinek felelnek meg. Mi itt az elgondolás, a racionále? Rationale. Nem is tudom, hogy kell kiejteni ezt a szót éppen. Tehát az Akkád neve Bábilim, de én mindig úgy láttam egyébként, mert ezt a Wiktionáriában láttam, Isten kapuja, hogy Báb-Ilu. És Bábut írnak, egyébként az U betű nagyon gyakran megjelenik az akkád és asszír nyelvben, és a magyarban is voltak ilyenek, ilyen ús nyelvjárások, hogy út, utu, úr, uru, és azt mondják, hogy ez lenne a régebbi, de én úgy gondolom, hogy a hosszú magánhangzók régebben is léteztek, abból jöttek aztán létre a szó közepén ezek a G, H, V hangok, tehát Bál, Pál, Paulus, ugye, ha levágom, akkor Paul, és akkor már Pável a cseh nyelven, tehát itt középen, tehát Pált azt lehetne így is Págelnek is, csak nem ejtenéd középen a G-t, vagy fölkeményedik. De mondom, ez most más lapra tartozik, tehát Babu Ilu
akkor azt jelenti, hogy Isten kapuja. De honnan jött az Akkádban ez az értelmezés? Ugye? Mert már másoknak is föltűnt, hogy ha Tintirki az tündér, akkor itt nem Tündér-Ilonának valami városáról, váráról van szó. Tehát egy égi valaminek, tehát egy égi Siriusnak is megfeleltethető valaminek a földi másáról. Ezeket az iggeket meg többit bezárjuk, hogy jobban lássuk, hogy kik és mik vannak itt nekünk. Tündér-Ilona. Egyébként itt úgy állapítják meg, hogy Bau istennő, tehát más vannak különböző azonosítások. Az egyik pecsét alapzata felett egy ülő kutya, Gula istennő, nem Bau, de vannak, akik Baut is írnak. Egyébként Gula az jobban megfelel. Itt a Sumérban Ur várossal is adatolt, és ez a vár szavunknak. Egyébként csak jelzem, tessék megnézni, Sumér nyelv, Ur, kutya. De ugyanez Uru, vár, az vár, és ahol a Tündér-Ilona vár, az a kutyánál van. Tehát ezeket tulajdonképpen össze tudod rakosgatni, hogyha eléggé kiismered magad de van adatod, van képed, van egy megjegyzés. Nem biztos, hogy eltalálja rögtön, hogy miről van szó, de jobb, ha eltalálja. És Gyárpás Ágnes folytatja a Monocérosz csillagkép kapcsán, a Gula címnél is nem fogunk tudni oda belemenni. El kell nekem hinni, hogy itt vannak összefüggések. Mert mindenre nem fogunk tudni kitérni. Így is sokáig tart. Tehát úgy tűnik, hogy itt egy Tündér-Ilona vára, tehát ott magyar ajkúaknak kellett lakni. Tehát ez aztán ugye ez a pofára esés, hogy nem csak a Kárpát-medencében vagyunk őshonosak, nem csak az etrusz nyelv Itáliában a finnugor rokona, hanem a mész lefelé azokon a, mondjuk úgy, hogy kellemetlenséget okozó területeken, tehát ott a Szentföld környékére gondolok, hogy az ősi zsidó tanyák lennének, hát nem. De még Egyiptom és Mezopotámia is úgy tűnik, hogy bizony-bizony ott ilyen szkíta típusú, és vélhetően akár a Kárpát-medencéből, vagy valahonnan észak irányából oda leköltöző népségek voltak, akiknek az írását, nyelvét ilyen Anton Deimel, Friedrich Delitzsch és más kutatók próbálkozásain keresztül ismerjük meg. Volt egy olyan Waddell nevű angol, aki azt mondta, lehet, hogy nem csak az egyiptomira, hanem a sumérra is, hogy amit ma látsz, az a karikatúrája csak az eredetinek. Tehát nem lehetsz teljesen biztos benne, és persze, hogyha ilyen negatívan fogalmaz valaki, mert marha viccesnek hangzik, hogy karikatúra, akkor jönnek, és Anton Deimelre azt mondják, hogy nem jól hangzósította azokat a jeleket. Hát kérem szépen, jön a török nacionalista, ő is mondja, hogy nem jól lettek. Hát persze, mert a sumér és a török nem egyezik meg olyan nagyon-nagyon sokszor. Ő azt szeretné, a török nacionalista, hogy az ő szavaikhoz kellene igazítani a sumér hangzósításokat. De a magyar nyelv megmutatja az ilyen esetekben is, hogy dingír, mert ezt digírnek is szokták, hogy tenger például, és az már a tengri. Tehát nekünk ne jöjjön senki, hogy tengri hiten voltunk, mert mi csillagvallás, meg mit tudom én, milyen hiten is voltunk. Nekünk nem kell se a tengri hit, a jotengrit, meg a társai. Köszönjük szépen. Meg az Arvis úra se kell. Az Arvis úrában meg bejön a Sirius. Hát azt, hogy honnan és miképp, azt én nem tudom, mert nem olvastam. És Arvis úrás
hát Arvisúrát elemzőket se olvastam. Arra emlékszem, hogy Pap Gábor egy előadásában azt mondta, hogy hát bizonyos helyeken, bizonyos időben nem illett az Arvisúrát kritizálni. Tehát azt föl kellett magasztalni bizonyos... Tehát nem tudtad, hogy honnan, nem voltál biztos benne, hogy most mi az igaz, mi a nem igaz. Nyilván a Medvetor és társai is kifogásolhatóak, mert nem vagyunk finnugor nép. De alapvetően ez a Kaltes asszony féle ilyen finnugor, ilyen, talán ő az, aki az Ardvisúra anyahitának megfelelő, ami ugye iráni örményeknél is Anahíd szerepel, ott is látjuk, hogy az anya szó megvan, abban az istennőnek a nevében, hogy itt Sirius hogy jött be, mert ugye egy csomó népnél a kutyától származtatják magukat, hogy ezt Pál Zoltán Arvisúra író, illetve az a segítője, aki segített neki tolba mondani, vagy több segítője is lehetett, nem tudom, hogy van a sztori, valamilyen sámánok voltak ott, hogy esetleg, mert egyébként bele nyúlni dolgokba, de hogy a magyarok a Siriusról származnak, az így nem állja meg szerintem a helyét. Itt inkább arról van szó, hogy csillagokból származtatták meg a lelküket, és a legfőbb csillag volt a Sirius, amely egyébként kutyacsillag is. A kutyacsillag az meg ugye fent van a legtetején, ugye a karácsonyfa dísz is, amit a tetejére tesznek, az a Siriusnak felel meg, nem a Vénusznak, meg akárminek. De ide térjünk vissza, ezt a részt fejezzük már be, hogyha az régebbi név, a Tintír megegyezik a tündérrel, és ha tudjuk, hogy a baba az tündér jelentésű, és hogy tulajdonképpen itt lélekről, tündérről van szó, akkor tulajdonképpen ez az erőd vagy város valamiféleképpen Tündér Ilonával lehetne összefüggésbe hozható a régi neve alapján, és az alapján is, hogy a leszármazás az a baba szó. Tehát az, hogy ők az Akkádban a bábú szóhoz egy kapu jelentést tettek, az egy dolog, mert nem tudták már mit jelent, és akkor valamilyen más asszociációt használtak, és akkor te már csak annyit tudsz, hogy hát az Akkádban kaput jelent. Hát jó, de nem jelentett mindig kaput, csak akkortól, amikor a hülye azt mondta, hogy hát én már nem vagyok elég okos, hogy tudja, hogy mi, akkor én ezt behelyettesítem valami mással. És ugye Il-on-a, él anya, tehát ha megnézed a sémiben az él szót, ami Istent jelent, és Il-ilu az Akkádban, Asszírban is, és megnézheted a görög Hélioszt, ami a napnak a neve, akkor látod, hogy itt az él, az egy, a jó és az ég. Általában ezek, tehát az egy és az ég, az tulajdonképpen párba állíthatók. Ezeket szoktad látni Isten állandó jelzőjeként, élőisten, jóisten, egyisten, égisten, tehát így ezek összetartoznak, és ezek mindig megjelennek különböző nyelvekben Isten jelentéssel is. Ja, még egy van, az Úr, Úristen. Mindegyik egy magánhangzóból áll, és egy másra hangzóból. És plusz, ha már azt látod, hogy Bál, az már nap, az már nem Isten. Az csak napisten lehet. És egyébként elmondtam a másik videóban is, a kontárvilágban, hogy az ilyen esetekben, hogy szek, ér, tük, őr, az tulajdonképpen azt jelenti, hogy nap, úr, napisten. Kész. Aztán, hogy miért az? Hát mert a tükör az
ha belenézel, az ugye az igazságot mondja meg, és az igazságra rávetül a fény, ugye? Mert a sötétségben általában, a sugdolózásban is a gonosz erők, ugye, szoktak működni. Ahol a büdös, meg a sötét, ott a gonosz. Tehát a Babilon név összefüggésében, hogy ott is megvan az a bab. Csak te, ha nem tudod, hogy itt milyen mögöttes tartalmak, meg a passzúj bab összefüggésére nem jössz rá, akkor nem fogod tudni ezt könnyedén bizonyítani, hanem maximum leírsz 2 sort, és elintéztette, már bizonyítottál. Hát mögöttes tartalmakat föl kell vonultatni, úgy tudsz jól bizonyítani. És akkor megyünk át a következő témához, előtte egy kis szünet. Visszajöttem, ugye? Vissza. Okay. Tehát mit látunk itt? Hát több érdekességet látunk. Először is az is föltűnt, már nem csak nekem, hanem Magyar Adorjánnak is, és másoknak is, hogy a tündér név megint megjelenik, nem csak a dendrón szóban, meg még itt más szavakat is említhetünk még lejjebb is, amik később fognak jönni, hanem megjelenik, hogy nem, görög mitológiában Homérosznál. Ugye ismert Trója Heléné nevű hercegnője. A vele kapcsolatban az az érdekes, hogy van neki egy, nem apja ugyan, mert vannak szerzőink, akik úgy írják, hogy apja, de valójában csak mostohaapja, akit úgy hívnak, hogy Tyndareos. Ez neki a apja, mostohaapja. Most, hogyha a mai névadást vennénk figyelembe, ahol elő van a magyar nyelvben legalábbis a vezetéknév és az utónév van második helyen, ha ezt összeolvasnánk, akkor Tündér az apja neve, és Ilona, Heléne, Ilona, mert az, hogy az Ilona nevet egyébként valószínűleg a Helénéből fogják származtatni, hiszen a görög-római kötőjel angol száz dominanciával hát működik a világ egy zsidó akaratot érvényesítve, ha úgy tetszik. Csak van itt egy pici probléma, az, hogy itt már a címben is azt írom, hogy ősi csillagmitológia, végig magyar nyelven ellenőrzünk mindent, és csak fönnmarad, surviving. Nem ott jönnek létre, hanem fönnmaradnak az újabb rétegekben. De neked úgy fogják bejelenteni, hogy ilyen eredetű, olyan eredetű. Hát nekem is az édesanyámat Ilonának nevezik. Nem fogom azt mondani neki, hogy görög eredetű a neve. Ugye? És a trójai történetben van még egy másik érdekesség, az az, hogy Tróját egy faló segítségével veszik be a trójai faluba. Tehát megint csak megjelenik a vár fogalma, ahogy a sumér esetben is megjelent. És itt miről van szó? Arról van szó, hogy ez a Homérosz féle mű a szájhagyományból lett összeállítva. De úgy van bemutatva, mint valós történelmi esemény, és hogyha megnézzük, hogy mit ír róla
Péterfay János, hát azt írja, hogy Trójában, vagy lehet, hogy Trója volt a neve, a faló fogalom mögött nagy misztérium, ősi titok rejtőzik, és azt írja, hogy hát elég keményen fogalmaz, hogy aki elhiszi, hogy itt egy faluba bemásztak 50-en, és úgy vették be a várat, a kapuját, annak az ész osztásának hátul kellett állnia a sorban. De mégis az emberek 99%-a ezt valós eseménynek fogja föl. És mit ír róla Magyar Adorján? Azt írja, amit el lehetne itt olvasni, de amúgy se lenne könnyű lefordítani angolra, úgyhogy csak röviden mondom, hogy itt tulajdonképpen megint csak arról van szó, hogy a tündér ironának valamilyen ősi mondája megmaradhatott ott a görögöknél. A görögöknek is vannak őslakosai. Azok nem indoeurópaiak voltak. Az ős görögök, vagy azok előtti görögök, vagy azok előtti népek, pelazgok, akárkik, akik ott voltak, azok a mi fajunk és a mi nyelvünkhöz közel állóak kellett, hogy legyen. Ezt többféleképpen lehet bizonyítani, akár több ezer szó hasonlítgatásán keresztül is, de itt lényegében arról van szó, hogy egy defloráció, egy szüzesség elvételről van szó. Ismeretes az Iliászból is a falu indítéka, hogy a görögöknek csellel lehetett elfoglalniuk Tróját. Az összehasonlító néprajzi tudomány sok oly dolgot ismertetett meg velünk, amerről nem is oly régen még semmit sem tudtunk. Fölvilágosított bennünket például afelől is, hogy a görögök ama Trója vagy Ilion várát sosem ostromolták, hanem hogy az egész ostrom, valamint Szép Heléna elrablása történetét is a görög félsziget őslakóitól örökölték. De azt aztán soha igazán meg nem értve mindenféle betoldással szaporították, átköltötték, és hosszúra nyújtották. Ama nem látok. Faló igazi értelméről sem volt sejtelmese Homérosznak. Ha valóban élt is valaha, sem a görögöknek sohasem. Egyébként Homéroszt többen, Dobos Csanád, és akkor gondolom Pap Gábor is, már itt kombináltak, hogy nem is volt görög, hanem magyar lehetett, meg mindenfélét kombináltak itt-ott az interneten. Én ebben nem foglalok állást. Annyi a lényege, hogy megvan a magyar népdalban is. Szilajló, szilajló, kerüljünk elébe, hogy be ne ugorjék virágos kis kertbe. Virágos kis kert. Még az angoloknál is, az angol folklórban is, megint csak angol összefüggést mutatok, ott is a vulvának, a női nemi szervnek a eufemisztikus virágnyelven kifejezett megfelelően. Betalál ugorni, kárt talál ott tenni, szerelem bimbaját letalálja törni. Tehát itt bizony, a liliomtiprásról van szó Zsuzsanna történetében, a Héberben is, az meg azért érdekes, mert itt Ilona van, ott meg Szusz-an. És azt hiszem liliomot is jelent a Héberben. Tehát ez az összekapcsolás megint csak, hogy nálunk így hívják a szűz teledítést, hogy liliomtiprás. Ezt biztos nem a Bibliából tanultuk, hogy ott is lilium, a Zsuzsanna neve, tehát nem etimologizáltak az emberek, hanem ez egy ősibb hagyomány, a lilium eltiprása biztos, hogy ős, és hogy maradt fönt a Héberben a lilium, hogy Szosanna, ugye, Sosanna,
mert ott nem esszel mondják, hanem essel, Sosanna. De ha megnézed, az nem-e szűz anyát jelent? Hát, így. Nem-e a szűztelenítésről van szó. És ugyanúgy, ahogy Ilona nevében itt is megjelenik, az ott ona, itt Anna anya formában. És ugye az érdekes az egészben, hogy ugyanez a magyar Adorján olyat fog aztán egyszer majd mondani, hogy csak NASA előtt. Ezt is már valamelyik, azt hiszem a Szent Háromságról szóló videóban már erről volt szó erről a témáról. Említettem azt is, hogy népünk a csalló közben Tündér Ilonát magyar Ilonának is nevezte, illetve hogy neve csak NASA előtt volt Tündér is. Mert a tündér szónak szűz értelme is volt, vagy kellett, hogy legyen, ami kitűnik a finn nyelvből is, ahol tütti, tüttő, tüttere, leányka és szűz jelentésű. Hát ezekre a szavakra fogunk majd átmenni az indoeurópai vonalon, amely indoeurópai megint csak úgy tűnik, hogy egy magyar és egy tágabb finnugor környezetből örökli meg a szavakat, hogy aztán a nyelvészek fölírogassák őket indoeurópaiaknak. Vagy ahogy a zsidók fölírogassák Szuzanna, tehát Zsuzsanna és más esetekben, hogy az egy éber zsidó hagyomány. Nem tudom, érthető a probléma, hogy nem tudod meg semminek a valóságát, eredetét, ha a bármelyik egyetemen a legnagyobb adjunktusok, professzorok is adják elő. Nem fogod megtudni, ötösre kell fele, ha visszamondod, ötös. De nem a jót fogod visszamondani, hanem csak valaminek a kiforgatását, illetve az eredeti tételeket nem fogod megismerni jó eséllyel. Sajnos. A magyar Ilona nevet ellenben ő minden esztendőben tavasszal magyar, tehát Magor napisten NASA után kapta. Azért is, mert a magyar szónak egyúttal még boldog értelme is volt. Itt több dolgot összevon már bizonyos részeivel. Eleve az, hogy magyar nálam egy nőiséget jelent, akkor G-vel keményebb hanggal illetném magorral a napistent. De mondom, az, hogy ő rátalál a tündér összefüggésében a lány fogalmakra és a szűz fogalomra, az érdekes a későbbi összefüggések feltárásakor is. És ugye az 50-es szám, hogy pont 50-en bújnak bele a falóba, annak is megint csak olyan szimbolikus tartalma van, ha 50-et és 72-t látsz különböző történetekben, de valahol 100 is elő szokott jönni, nyilván egy kapós szám, ott mindig van esély, hogy téridőbeli összefüggései, tehát 72 a precesszió száma, az 50 pedig a téridő felezésének a száma tulajdonképpen. 50-nel tudom jelölni például azt, hogy itt a tejút, hát függőleges mondjuk, vagy metzi, középen metzi az ég gömbjét, Siriusnál járunk, a magyar mesékben is van olyan, hogy félig, meg háromnegyedik belevágja a földbe, ott is mindig ezeknek a félnek, háromnegyednek valamilyen értelme van. Vagy honnan jön a teniszben, 45 helyett egyébként 40 van, és akkor game, ugye? Tehát már az órának tulajdonképpen megfelel annak a negyedeléseknek, de mondom, 40 van a 45 helyett a teniszben, pontszámokat tekintve. Tehát mindig van valamilyen ősi gyökere a dolgoknak, és nem fogod megtudni, mert a kommunista szétverte, a zsidó szétverte, vagy éppen
egy Rawlings, vagy mi a neve a Harry Potteres szerzőnek, aki már egy újat hoz be, és azzal lefedi a régit. Mondhatnánk egy jó kommunista nőnek a Harry Potter szerzőjét, de ha azt nézzük, hogy Tolkiennek a Gyűrűk ura, ott is azért látjuk, hogy egy régi világnak a mitoszait dolgozza föl, és abból lesznek aztán az AD and D ilyen dungeonos szerepjátékok is. Hát 13 éves koromban játszottam vele. Onnan tanultam meg félig meddig angolul egyedül. És ugye itt bemutatom Helénét, és egyúttal, hát inverzálva, mert ez fehér lenne, sejem aranyhajú, vagy sejem sárhajúnak is szokták mondani Magyar Ilonát, de itt gyöngyvirág koszorús Tündér Ilonát ábrázolja. Általában ugye szőkével szokták megrajzolni, mert a szőkeség az a nappal is, meg a fiatalsággal is inkább kapcsolatba hozható, mint sem mondjuk a barna vagy a fekete haj. És az, hogy van egy koszorú is rajta, az már a párta és a holtsarló irányába is tudna minket kalauzolni. És hogy a rajznak a készítője, Magyar Adorján kimondja, hogy Tündér Ilona nem más, mint a fiatalabb formája, ugye? Magyar Ilonának, mert ő ezt mondja. És akkor Magyar Ilonát több szempontból is mondhatjuk egy anyaistennőnek, mert maga az Il-ona, tehát az Ilona név is élanya, tehát Isten anya jelentésű, illetve a magyar név is olyan, ami a mi népnevünket is mutatja, hogy itt tulajdonképpen Magornak és Hunornak az anyjáról van szó, de nem Magyar Ilonát űzik a eredetmondánkban, hanem a csodaszarvast. Csak hát itt már kimutattuk, hogy a szarvasnak, a tölgynek, a tündérnek, és aztán egy nagy anyának lehet valamilyen ősi mondakörnyezete, amiből a töredékeket felmutatjuk. És akkor itt két ábrázolás, amit meg tudok mutatni eredetiben, és ezt már többször mutogattam, Falvai Károly Nagyboldogasszony című könyvéből, hogy Mükénéi elefántcsontfaragás, anya, lánya, fia. Alkotói a Szent Háromságnak, nincs férfi. Így sincs. Kisasszony lányával, fiával, a gyermekkel, Nagyboldogasszony a idősebbik. Kőszegi Miserua, 1480 körül. Itt is látjuk, hogy megjelenik a lány, de ő nem szüli meg a lányt. Ezt elmondtam már más videókban is, hogy nincs szülés, a lányt nem szülnek a mitológiában. Mindig fiút szülnek az a nap. Tehát az a fiatalkori énje, ahogy itt is bemutattuk, tehát a szűznek, a tündérnek és a lánynak van egy ilyen összefonódása, és ezt találjuk meg aztán az indoeurópai szavakban, ahol az ógörökben tugatér, az régi avesztában dugdár, és mindig úgy fordítják le, hogy az a dug az valahogy tejet jelentene, és akkor a tejfejője lenne a családnak a lány. És a barodár az meg az, aki bírja, viszi, hozza a dolgokat, tehát a fogmeggyerek a családban a fiú testvér és a lány testvér. Hát nem a lány testvér, mert lány. Ugye itt nem a sisterről van most itt szó, hanem a dokterről. Egyébként ugyanígy a Mordvinban is Tochter. Az egy finnugor nyelv. Magyar Adorján tugatert ugor szónak mondja, de nem találok semmilyen ilyen adatot, csak a görögben mond meg tugater ilyen formában. Én így találtam csak meg, évekkel ezelőtt is. Tehát itt egy ősibb, korábbi interpretációval kell szembenézni, ahol a tejút anya
istennőnek a fiatalabb önmaga az a lány. És akkor ezért kell megérteni, hogy ha Magyar Ilona az idősebbik, és Tündér Ilona a NASA előtti neve, a fiatalabbik, akkor ő az a fiatalabbik, az a lány. Ugye, az a szűz, és itt ezért jelent majd ugyanez. És hogy gondolom, hogy változhattak a hangok? Hát itt el lehetne szórakozni, de ha azt nézem, hogy tündér, vagy tintír, akkor tünktőr, tinktír, tünktőr, tüktőr, tuktör. Tehát így ilyen slendriánul ejtett ki a szavakat egy párszor, mondjuk úgy, hogy tele van nyállal a szád, mint most nekem. Lenyeltem, jelentem. Akkor a ilyen odafigyelés nélkül ejtett ki, nem artikulálva ejtett ki, akkor könnyedén át. Ezt egyébként leírta Götz László. Götz László Keleten kél a nap című könyvében, hogy hát számára úgy tűnik, ő mindig a sumérból indul ki, nem a magyar nyelvből, hogy az indogermán népeknél tulajdonképpen a szavaknak a minősége a kiejtést tekintve leromlik. És felsorol 6-8-10, nem is tudom hány pontban, még olyat is megemlít, hogy pösszeség, raccsolás. Most azt nem hihetnénk, hogy mondjuk 4-5 ezer évvel ezelőtt minden indogermán ős, hogy abból az időből racsolt volna, vagy pösszén beszélt volna. Ezért mondom azt, hogy slendriánul kiejtve eljutsz ezekhez a szavakig, amikből aztán a germánból, a tochterből fogják levezetni, vagy nem tudom, a svédben, meg mit tudom én, hogy vannak pontosan, abból fogja levezetni a finn tüttert is. Tehát az ősibb szóból látjuk, hogy a finn is eltér már a tündér szótól, és nem biztos, hogy lehetett olyan eset, hogy a tündér szónak a magyarban lehetett egy változata, amit lány jelentéssel használt, valamelyik népünknek a dialektusában, ugye? Mert az nyilvánvalónak tűnik, számomra legalábbis, hogy a leány, amit ma használunk, az a legény szónak egy olyan mása, ahol itt bekerült a G, tehát tulajdonképpen a leányból csináltak egy legény szót. És akkor a leánynak az eredete az lehetett lán, mondjuk, és a lán az a láng szóval is lehet kapcsolatban, és a hosszú hajú, a leányoknak, szüzeknek mindig hosszú a haja. Ezért van az, hogy Don az folyó, ugye? Folyik a haja, Don. Tehát haja folyik. Mert a lányoknak akkor vágták le a hajukat, amikor gyereke születik, az praktikus okai is vannak, mert akkor nem kell fél óráig fésülni, meg hajat mosni egy óráig, minden idődet a gyerekre kell szánni. És a csaj is ide tartozik, az nem cigány szó, mert a csaj, az csáj, az tea, ugye? Akkor itt is más nyelvekben a tenger, szúj, szú, és az a már a szí, ez tenger, ugye? Tehát tenger, folyik neki a fején valami, úgy néz ki azok a hullámokból. Nem tudom, érthető-e, amiről beszélek? Analógiás gondolkodás. Hát hullámok vannak a fején, azért mert hosszú a haja. És akkor egy kis nyalánkság a végére még, hogy nem csak Babilonnak, hanem van egy olyan hely is, hogy Dendera, ahol egy zodiákus találtak. Ez egy késő egyiptomi római korból származó, erősen hellenisztikus hatás alatt készült zodiákus. Hát itt
különben így a részeit elő szokták venni, és akkor összehasonlítja Huszárik László a mezopotámiaiakkal is, azt hiszem valahol. Tehát ez is ide tartozik egyébként. Tentiris és Tentira néven is T betűvel előjön a név, tehát ha valaki nem veszi elsőre észre, hogy Dendere az a tündérnek megfelel, akkor ezek a formák már inkább oda tarthatók. Lehetett volna még felhozni többet is. Itt még annyit írok, hogy a régi népeknél tudjuk, hogy ahogy fent, úgy lent gondolkodtak, tehát a 3x12 csillagképet vettek föl Babilonban is, 36 nóm, tehát ilyen városrészre lett osztva a hellenisztikus korban Egyiptom is, éppen ennek megfelelően a tejút, az a égi tejút, az a Nílusnak felel meg, és úgy lettek építve a piramisok is, hogy a tejúthoz lett tájolva az égen, és akkor le lett tükrözve. De Tehenú tartomány Líbiában, ősi Líbiában még nem voltak ott arabok akkor, az meg a tehén szónak felel meg, és a tehén, tehát a szarvasmarha tehene szarvaival lett, szinte nem, minden istennő nem, de Isis és Hathor esetében ezeket ismerjük, tehát ahogy fenn, úgy lent. Tehát itt is ugyanaz a helyzet, mint Babilonban, hogy valamiféle ősi monda még megvolt, és azt annak alapján nevezték el a földi helyet is, de mondom, itt szóba került az is, hogy Ilion több helyen is előjön ilyen vándornév, de egyébként Trója neve is előjön Franciaországban. Troyes Ilion. Az is minthogyha az Ilona névvel egészen jól passzolna, és akkor mondok még egyet, hogy a görög témát megint ne hagyjuk még abba, hogy hívja magát a görög? Hellász. Na most Hellász, az könnyen lehet, hogy Vellász és Pallász, és tehát a Palóchoz és a Pelaszhoz jutunk vissza. Ha nem az az eredeke, akkor a Hellén az Ilon. Lenne megint. Nem tudom, hogy melyik az eredeti. 20 másodpercnél többet így nem ér meg, mert nem fogom tudni bizonyítani, hogy a Pallas Athéné, mert a Pallas Athéné nevében is az Athénéről tudják, hogy ez nem görög név. Tudják. Meg van állapítva, de tudják azt is, hogy Apollón sem görög isten, hanem hiperbóreai. De azt is lehet tudni, hogy Artemis is akkor mi görög? Ugye eleve nem volt Görögország, nem olyan rég lett összeállítva, Itália is, Franciaország és Németország is. Ugye? Nem olyan rég lettek összehozva. És a héberben tedár azt jelenti, hogy gyorsan, izgő, mozgó, sőt, még úgy is írja, azt hiszem Ipolyi Arnold írja, hogy itt kvázi ilyen rossz tündér összefüggésben. De ma már mit jelent ez a tedár? A héberben frekvenciát jelent, mert ugye a frekvencia az azt jelenti, hogy gyorsan, ugye? Egyébként a az is ide jönne, ugye a TR-rel tudom mutatni, hogy valami pörög, forog. Ma már frekvenciát jelent, de régen azt jelentette, hogy gyorsan ideg mozog, és lám, ez is akkor a tündérhez szépen kapcsolódhatna, hiszen a tündérben már benne vannak a rossz tündér, azok a dévajkodásos összefüggések is, de ez megint egy új irányt nyitna meg, és akkor a végeredményt tekintve a lezárásképp azt lehetne mondani, hogy van egy magyar eredet mítosz, ahol az istennő állatalakjának
számítható fiak, tehát az ő fiai, Hunor és Magor űzik ezt a csodaszarvast. A háttér az egy csillagos ég, és az szarvas megfelel egyúttal a tejútfának, ami egy tölgy. És ennek a tölgynek és az Istennek is különböző nyelvekben, még a héberben is ugyanolyan, tehát összefüggés mutató szavai vannak, amelyek visszautalnak erre az istennő névre, ami Ilona. És ezzel a tündér előrésszel pedig különböző más szavakat kapunk meg, fára, csillagokra, és különböző még olyan összefüggésben is, hogy szüsztelenítésre is, tehát különböző mítosz töredékek vannak szétszórban a világban, és ezekkel ismered a mitológiának a különböző részeit, ismered a szavakban a hangoknak az átmeneti lehetőségeit, akkor találsz írókat, akik ezeket már leírták. Akkor hozzá tudsz te is tenni és mondani, és te is tudsz videót csinálni belőle, hogy akár angolul is, mert sokan beszélnek pár Magyarországon is angolul, hogy megosszad görög felé, angol felé, meg német, meg akár dán, akárki felé, hogy várjál, hát itt azért vannak. És ezt, ha így összenézed, most azt mondhatnánk rá, hogy támadhatatlan, hogy a magyar nyelvet használjuk föl összefüggésében, de ha minden kerek egészet alkot, ő logikáját tekintve is támadhatatlanul, akkor is lesznek olyan emberek, akik azt mondják, hogy hát ez nem így van, hát ha már megállapították itt a gyököket, ugye? Hát itt vannak a nagy gyökök, ugye? Hát ott ennek a szónak ilyen ős gyökei van, hát ott ez a tudomány. A tudomány nem lát, az vakolni van, ugye? De egy nyelvésznek csak fonológiával kell foglalkoznia, ős mitológiával nem kell foglalkoznia, sőt, nem is tudja ezt. Esetleg azt mondja, hogy hát a lányom valamilyen mesébe hallotta. Az kész. Hát kit érdekel a több ezer éves mitológia? Hát engem érdekel, amikor olyan összefüggéseket látunk, hogy faszoli, passzúj, és az tulajdonképpen a fáról való leszármazást jelenti, hogy ezt a baba és a gyerek szó esetében is kimutatható, illetve a tündér is ebbe a kategóriába tartozik. És ez lett volna ma annak a kvóra kérdésnek a válasza, amely arra kérdezett rá, hogy a görögben a tugatér szónak mi az eredete. Mert itt azért ezt mind-mind, ha így egy csomagba adod, támadhatatlanná válik, csak nem mindenki fogja végighallgatni, nem mindenki. Ha azt mondod, magyar vagy, hát én múltkor ettem egy gulyásleves, nagyon rossz íze volt, hát ezek a magyarok, ezek nem jók. Tehát nem tudom, érthető a probléma, hogy a magyar ne szóljon, legyen minden, maradjon minden így, legyen minden zsidó, görög, római, angol száz dominanciában, és egyúttal mégiscsak azt látod, hogy ezek ilyen dirib darabok, amik előjönnek önálluk, és azt szerettem volna még megmutatni, hogy mik azok a szavak, amik a héberben is előjönnek, sőt nem csak a héberben, az arámiban is. Azt mondja, hogy szarvas és arámi. Hát az, hogy Olá Imre így írja le, hogy az Isten és a szarvas egyazon szóval, Ailoha, Ailaha néven fejeztetik ki, az azt mondja, hogy Aloho, Elohim, Ayala. Tehát itt van még egy érdekesség a Hamlet malmából. Vesd össze még az ugariti Bál, Alin jelzőjét, és lehetséges származtatását a héber Allon, Elon, szó Elon Musk, ugye? A tuskónak is zsidó neve van. Szóból tölgy, terebintva,
Szerintfa. Szerint vagy szent? Szent. Olyan szavunk nincs, hogy szerint. Esetleg akkor lehetett volna, hogyha valamilyen másik nyelvből átvettük volna, de hát ez nyilvánvalóan szentfa lesz. Ezt át is írjuk. És az Allanati pedig a 4. hónap, vagyis Tambusz havának a neve. Na most itt, ha végig mennénk a különböző Ayla, meg mindenféle szavakon, az éjjel az annyira nem érdekes ide, akkor észre lehet venni, hogy különböző más nyelvekben is ez megvan, de annak idején én az Ilona névvel rokonítottam, az ónémet Ellen, a Gal Elaine, francia dámszarvas jelentésű szót is ilyen, és a finn állatot jelentő szó is. A finnben azt hiszem úgy mondják a állatot, hogy el lama, vagy valami ilyesmi, mindjárt megmondom. Tehát tulajdonképpen az állatnak és a szarvasnak a közös nevei nem csak a germán nyelvekben, Elaine, tehát élet és állat. Ott, ahogy a magyarban élet-állat megfelel egymásnak, ott is élet-állat megfelel egymásnak, és ugye ez a francia is egészen azonos a finn szóval, tehát itt valamilyen kelta, finnugor érintkezésből ez megmarad, de mondom, ami egyszer szarvas, máskor tölgy, és az a tölgy a héberben van meg úgy, abban a formában. Ugyanaz. És tulajdonképpen mit jelent az? Az, hogy élő, vagy Ilona. Ugye most nem fogod tudni megmondani, hogy most melyik. Azt látod, hogy a mi gyökünk, ami kapcsolódik, és a szavak szintjén is egymás mellé tehetően, ugyanúgy, ahogy megvoltak a dír, tehát állat, szarvas, itt is megtalálod, és még kiegészítve a tölgyel. A tölgyről még nem mondtam el, hogy oak angolul és eiche németül, az meg úgy tűnik, hogy ég lesz. Az égig érő fáról van szó. Az, hogy az elk az jávorszarvas, hogy az esetleg ilyen égi szarvas lehet, az nem tudnám megmondani, csak de egyébként megint csak ide jutnánk vissza valójában, hogy az is a szarvasnak ilyen elles, ilonos, és akkor elég, vagy valamilyen formában valahogy kialakulhatott. Nem fogjuk tudni megmondani, csak felajánlani tudjuk. Tehát ebben az egészben az a probléma, hogy biztosra nem tudsz menni, az indoeurópai nyelvészek pedig azokkal a matekos, kémiás, képletes nevezetéseikkel levédték magukat. Egyet nem tud az indoeurópai nyelvész, ezt. Az összességét nem tudja, a mitológiai és egyéb kapcsolatrendszert így nem tudja találni, ezzel nem tud mit kezdeni. Legfeljebb azt mondja rá, hogy hát, erre nincs idő, mert ez... Ugye? De minket meg érdekel, mert gyönyörű a magyar mitológia, és hát van tanítani valónk a külföldiek számára is, meg egymást is, magyarok ország belül is egymásnak mutogatni, hogy mennyire szép dolgaink vannak, mennyi kincsünk van, ezt nem kéne elengedni. Köszönöm szépen a figyelmet, minden jót kívánok!